Kedves nézőink, időben jelentkezést adunk a Jumper 98 című és nevű számítástechnikai kiállításról, mely non-stop tart az elkövetkezendő 3 napban. Totál amigások vagytok? Hát de... Na hát akkor talán közelítsük is meg első áldozatunkat. Mi az az első 6 szó, ami eszedbe jutna itt a parti kapcsán? Hogy mi? Mi az az első 6 szó, amit a partival kapcsolatban hirtelen eszedbe jut? 6 szó? Mondjál valamit, a 6 szó, ami a partiról. A kölyök. És? Ez egy. Hát játszunk. Miért érdemes idejönni? Játszunk. Meg buli. Sok haver, lehet ismerkedni. Milyen géped van? Hát majd a Pentium 166 AMD FX-el. Aha. És mit tudsz róla? Milyen gépek vannak még itt ezen kívül? Vannak 486-osok, meg van mindenféle. Hallottál róla, hogy más gép is van itt? Persze, éppen most próbálok itt szervelkedni valamit. És végezni. Hát de úgy látszik, hogy valami nem kerek, mint olyan. És DOS nem használsz? DOS-t hogy ne használnék? És Csak miért? hát, miért? Hát mert jobb, mint a Windows 90, az egyértelmű. Igen, ez biztos? 100%. Nézzük az arcokat, amint az áram elmegy. 4 számítógép típust fel tudnál sorolni? Most nem. Hirtelen. Hirtelen fel tudnál 3-4 számítógép márkát itt sorolni? Köszi. Válaszolnál egy kérdésemre? Hogy tetszik idáig a parti? Kiváló hallott, sokkal jobb, mint a tavalyi volt. Ez csodálatos. Látom, folyamatosan videófilmet néztek. Nem egyszerűen erre egy videó meg egy tévé? De sokkal jobb, mert csak válogatok éppen, de hát na, ez van. Nem féltek a szoftverrendőrségtől? Látom, éppen nektek írótok nincs, de gondolom, nem minden jogtiszta. Hát persze, természetesen minden jogtiszta, úgyhogy jöhet bátran a szoftverrendőrség. Remélem, hogy jövőre is lesz. Mit szólsz az, hogy a parti legalább fele vagy klékezik, vagy Windows-t installál? Hát a Windows installálás nagyban elítélem, de hát muszáj, nem lehet nélkül élni. Olyan, mint a nácis papírzsebkendő. Valaki viszont Linux-t használ. Kiváló, remek. Viszont program fel annyi sincs rá. Hát ez van. És erre sajnos nem tudok mit mondani. És arra, hogy valaki Linux alatt Norton Commander-t használ? Hát most már milyen már? Hát, A gép az milyen helyet foglal el a férje? Mellettem az Listája. első. Az első vagy ön mellett? Mellettem az első. Mi vagyunk az első helyen. Ja, köszönjük. Gondolom a géppel több problémája van, mint önnel. Igen. Ez tényleg így van. Mi az, amit viszel? Vörös kúr! És nem félsz, hogy a parti végére mindenki lerészegedik? Nem hiszem. Vagy Vannak olyan emberek, akik sajnos nem élvezik ezt. Ezt, ja. És hogy tetszik a parti idáig? Hát még ideig jó, de aztán ki tudja. Ti kevesen vagytok, nem féltek, hogy itt a sok fiú között talán valami olyasmi történik, amire nem vágytok? Nem Vagy ezért jöttetek? Dehogy. Oké. Nem zeni? Ja, nevezni? Nevezzi. Nem zeni azt mondja. Közvéleménykutatást végzünk. Szerinted nem bunkóság PC-n Amigás zenéket hallgatni? Véleményem szerint ez PC-s stílus, szóval nem bunkóság, szerintem legalábbis. Mi pont neked az Amiga név? Hát de számítógépem, és zeneileg szerintem is azért ott van. Utána mi lesz? Majd fogtok bennünket mutogatni a rácsok mögött?
a sarkot, légy szíves. Ez kurva értes. Na, most pedig behatolunk a parti legszentebb helyiségébe. Kövessetek bennünket! Követjük inkább Maszti kollégát, ő majd bevezet bennünket az ivás ételmeibe. Nézzük egy mai számítástechnikus életútját. Let's have a rush. Hello, válaszolnál néhány kérdésünkre? Mondjad, Mi az, amit eszel? valami kaja. És nem Azt félsz, hogy Big Mac-et kértem, de nem volt. hogy mi a véleményed a büféről? Király! Biztos? Ja, jó. Nem vagy te fizetett Bérenc? Tessék, ugyan már én. Pedig nagyon úgy nézel ki. Mutasd, mit eszel. Ilyet, várj, ezt, vagy ezt. Nem tudom, melyik a gusztustalanabb, köszi. De jó, egy lány itt a fiúk tengerében. Válaszolnál néhány kérdésünkre? Ezt a kezet nyugodtan levehet, semmi gond nem lesz belőle. Olyan szép vagy profilból, úgy. Kamera mutassa. Igen. Nem válaszol semmire. Semmire? Tartózkodó? Attól függ, milyen kérdésről van. Hát természetesen szexuálisan aberrátról. Orra. Közvéleménykutatás következik, kedves nézőink. Ennyire sok a striptease. De viszont egyre több a lány, akkor miért nincs Chip and Dale show? Most nem értem, akkor a fiúk vagy a lányok stripteaselnek? Minden parton a lányok stripteaselnek, rajta a fiúk is vetközzenek. Hát az nem poén, mi vagyunk többségben. Hát az egy dolog, mi viszont egyre többen vagyunk. Ők nem fizetnek belépőt. Erről van szó, visszaértek a helyzetet. Jó, rendben. Vedd fel ezeket a kajanyomokat, ezt a gusztustalanságot. Ez nem tudom mi, de nagyon gusztustalanul néz ki, valami sárgás folyadék. Íme itt a mai parti boszorkánykonyhája. Nem tudom, ezek a fehér nyomok, ezek valószínűleg sajt lehetett, nem tudom, ez itt cigarettacsik, igen, ez nagyon esztétikus látvány itt a szívószálak mellett. Igen, ez mintha WC papír lenne. Ó, igen, tökéletes, azt hiszem, hogy ez nagyon jó lesz. Egy érdekes kompozíció, egy számítógépet láthatunk egy videóval, mellette majonéz és ketchupos, illetve mustáros üveg. Tökéletes, nagyon gusztusos, ergonomikus látvány. Nem tudom, itt van a visszajáró, a pénzt nézd. Pénz körül forog az élet. Ott a pénz, ott van, oda van berejtve minden. Ott a mai bevétel. Jó. Ne haragudj, lehetne egy kérdésem? Mi van ebből a bazi nagy házban, hogy ekkora ez szar, vagy micsoda? Mi van be? Hadd kapjunk valami információt. Van egy 3-2-es fiú, így helyben. Meg sok minden. Az aktust majd vegyem föl. Hogy iszod a cserikókot. Lesz. Bótrú lesz. Az ott tetsz. A multimédiás hangban. Fordítsd oldal. Fordítsd oldal. Szóval... Valószínűleg ez legalább annyira jó, mint az enyém. A videóhoz közelebb kéne rakni. Ez egy PC speaker. Hozzkodásra valamivel. Elég jó. Videóhoz jó közel legyen.
Bazzeg, ez hány watton csipog? Push Max az enyém. Jaj, nagyon kameráz, de meg kibaszott Push Max. 1 megás Push Max, érted? 1 megabyte-os. Jó nagy. Kurva sok patch cache memória, szóval az a geci tár, érted, gyorsító szemét. Na, szóval, kurva jó alapnap, meg minden, 133-as, nem MMX, nem Lémer gyerekek, nem, ez sima Pentium X86, meg minden. Na most, az a lényeg, hogy 256 megabyte memória van, nem ezen az alapban, hanem a haverom gépén, de nem bírja kiírni az a kibaszott BIOS, és tudod mennyit ír ki? Na mennyit ír ki? Szerinted mennyit ír ki a BIOS? 32 megát. Versenyző. 32! És tudja, és 32 megát ír ki, és nem annyi van benne, mert 256 mega van. Ez a kibaszott, VIA chipsetes, kibaszott kurva tomató alapnap, amilyen az enyém is, nem ír ki csak 32 megát. Tehát ne rakjatok a VIA tomató. Elég jó kis cuccok vannak benne, ahogy Jó nézem. cuccok vannak benne egyébként. Ez egy Advanced Gravis. Hagyja a Gravis. Push Max lesz. Hogy jutott beszerelni ezt a coolert azért? A cooler az kurvára Advanced, meg Extended, meg... Milyen proci van benne? Milyen proci? Intel Pentium 120 MHz, és nincs felhúzva, mint a lémerek, a Quake miatt, hogy gyorsabb legyen a frame, érted? Hanem csak egy sima 120-as Pentium, hogy a demók fussanak rajta 1000-re, mert aki nem tud egy kibaszott 120-asra, na jó, nem tud egy kibaszott 133-as Intelre írni egy rohadt demót, meg mit tudom én 16 megabyte RAM-ra, meg egy 2 megás S3 Trio 64 V+-ra. Ez mi? Ezt mondd Az neked. meg egy szar SB Pro kompatibilis, az csak a DirectX miatt, a gámák miatt, de időn valaki is meg akarja nézni, hogy milyen a most film. lebuktál. Most lebuktam, kapcsolod a kamerát. Ezek egy hülyelik. Baszod. Nagyon rosszul fogtam lehet, mert erre jön ki a hang. Nyomd be a fülébe. Hát azért annyira nem durvulok. Most merre jön ki a hang, hiszen szaromba az van. Há, Józsikám! Na, de hova lökjem már erősen? Bele kéne ordítani, hogy a hívőt hallom. Mi a véleményed a magyar számítástechnikai oktatásról? Hát szerintem szar. Úgy, hogy van. Mindenhol vagy csak nálatok? A haveroknál mi a tapasztalat? Hát nálunk biztos, hogy szar. És mi az, amit megtanultál? Nem érdemes suliba járni. A végső stádium. Ide vezet a kvékezés. A töménytelen agresszió. Behallgató, ide vezet a fékezés. Kvék minden mennyiségben. És újra itt van Lémer Gamer kollégánk. Félelmetes ez az ember. A feje mint 6 tojásból lenne. És ezek az aktív boxok pont fejméret.
Az újrahasznosítás egyik újabb, de igen hasznosnak tűnő formáját láthatjuk. Jó hozzáférhető a fülke. Igen, ez szemmel látható. Valószínűleg erről bonyolítják az internetes kapcsolatot. Éha, egy hordozható Windows. Ez fertős csak igazán. Nem is veszély. De jó, ez nagyon tetszik nekem ez a Windows. Ez az egyetlen Windows, ahol mögé lehet látni a dolgoknak. Jaj, ezt nem lehet lehajtani? Nem lehet? Ja. És akkor ezt ilyen elalakult táskában hordod, vagy? Ja, nem a tiéd. De akkor most te akarod nyúlni, vagy miért őszi? Azt mondta, ilyen cézze. De hát ő alszik. Projektort nem tevíted el a cash-ről. Erre. Úgy emlékszem, Nem. És ha esetleg mégis eszedbe jutna? Biztos? majd szólok. Vásároltatok már valamit a büfében? Mit csinál? Ja, hát te vagy a büfében, nem? Hát én már vásároltam a büfébe. Yes. Mit szólsz hozzá, hogy állítólag romlott talált hús volt? Hát remélem, hogy nem leszek külön beteg, mert meg hülyét kapok. Jól érzed még magad? Hát most jól érzem már a 2 liter vörös bőskóla után. Egy nyomokat már találtunk, aztán néhányan kiröltek, úgyhogy lehet, hogy van benne valami. Jaj, ne basszál ki velem. Remélem nem lesz tőle semmi bajom. Még egyről nincs semmi bajom. Érted? És hogy alakult idáig a parti? Hát egy nagy nulla az egész. Mindenesetre le tudtam swappelni egy kibaszott Ramon szabmót, meg egy Run DMC-t, meg egy DJ Quixilát, úgyhogy ez már nagyon pozitív dolog. És a szervezés? Hát nem tudom, nem tudtak adni egy kibaszott füzetet, amiben benne voltak a programok, hogy most mikor lesznek demók, mikor lesz deadline, mikor lesz ez meg az meg amaz. GFX kompó, demo kompó, 4K, 64K, stb. Szóval ezekről senki nem tudott semmilyen felvillást adni. Kivéve egyetlen egy dolgot, hogy ezt meg tudták mondani, hogy mikor lesz a deadline, az holnap délben lesz, szóval hogyha valaki esetleg még nem tudná, holnap délben lesznek a deadline-ok. Ennyi az egész, amit tudok az egész kibaszott partiról, semmi más. Mi van? Üres, bazd meg, jó elmented. De te milyen operációs rendszert használsz? Windows 98. És az operációs rendszer szerinted? És a 95? Az is. És a DOS? Az is. És a Linux? Az nem. Az nem, a Linux nem. Na most figyelj már, föl tudnál sorolni az három gép ritmust? Mármint PC-t.
Nem, de ugye 3 géptípust, hogy iPad PC, abban segítek, egyet megmondok, jó? iPad PC. Azon kívül még 3-at. Super Nintendo, meg Game Boy. Jó, ez még 2 volt, még egyet mondjál. Akkor kérdezek én, mit mond neked az a név, hogy Amiga? Hát És az a tábla, ami ott van, hogy Amiga Rulez, az szerinted micsoda? nem tudom. Melyiket használod sűrűbben, a DOS vagy a Windows? A Windows. Miért? Annyira szereted? Szereted a Bill Gates? Igen. Szereted? Igen. De miért? De mi? Az egy olyan köcsög. Szóval érted, mindenkit átver meg minden ilyen szart kiad, és te szereted a Bill Gates. Igen. De ezért, hogyha ezt azért ne reklámozz, mert kiutálnak a partiról, mert mindenki utálja. Szóval mondjad azt, hogy utálod. Jó, utálom. Hangosabban. Utálom. 3-ra. 1, 2, 3. Utálom. Ügyes vagy. Oké, köszi szépen. Olyan is, voltál Cash-en? Nem tudom, voltál Cash Partyn? Olyan ismerős, nem te vitted el a projektort? Hát erről most nem akarok nyilatkozni. Nekem azt mondta valaki, hogy föliratta CD-re, és úgy vitte el. Lehet, hogy te voltál? Nem hiszem. Nem irattál CD-t a Cash-en? Nem? Jó. Nincs az az Isten, hogy akkor benevezzek én fánkompóra, mikor Tom 2 tartja, úgyhogy... Igen? Igen. Jó van. Minek tartod a Windows 95-öt operációs rendszernek? Az kurva jó dolog, legjobb, a jövő. Komolyan. Music diskünk is arra van már csak. Akkor mondd már, hogy te már azért láttunk téged, itt mászkáltál össze-vissza, meg fékeztél, meg ilyenek, hogy hát ilyen kamera felvétel is készült, hogy te kvékezel. Mégis lehet, hogy nem te voltál, csak hátul hasonlított rád, de igen. Na most, de azért ültél már gép előtt itt a partin? Mögötte is, igen. Miért mögötte ültél? Mert nem értek a számítógéphez. Ez mondjuk köztudott. Tény. Tény, igen. Na most, ne ragudj, még 2 kérdés. Nálad van az a kés? Oké, akkor másik kérdés nekem, hogy vannak a monitorok? A legutóbb a Dunán láttam, 19-ben, néhányat. Nekem van egy 21-szoros monitorom. Az mennyire mozgatja meg a fantáziádat? Nos, nem tudom, vágtak-e már hozzád ilyet. Olvastál az ablakon kibasz partikról? Ez ilyen 2 személyes monitor, én már csak tudom. Igen, 2 ember kell, hogy kibasszuk az ablakról, ez tény. Ki lenne a másik? Hát ablakon kibasz parti, ez copyrightot Billion Tomcat. Ez úgy néz ki, ez egy olyan Doom party, amikor néha kibaszunk mindent az ablakon. Előbb azt nem vettétek föl, de az előbb a csáva úgy meglobogtatta a farkát, hogy azt hittem leszakadt. Szia, ne arra, leültek egy kicsit, 1-2 kérdés. Nem leszel benne, csak ilyen házi hálózat. Esküszöm. Ilyen kamerával forgatnak a tévébe? Csak egy pár kérdést hagyd tegyünk fel, hölgynek. Tényleg csak pár kérdés. Na most látom, hogy te nyomod itt nagyon az IRC-t. Mondanál valamit, szóval milyen nicken vagy sűrűn vagy fönt, vagy ilyesmi? Hát mit tudom én, egy héten 2-szer. Iskolából? Hát nem, otthon. Otthon van géped saját? Ha, nem saját, tesómmal együtt. Szóval tesód az fiú, akkor gondolom. Ah, És ki nyomja jobban kettőtök közül? hát inkább ő. A gépet? Mondom, netet vagy a gépen? Hát úgy közösen. Hát nem tudom, mert én nem tudom, hogy ő még hol netezik, de szerintem én inkább. Vagy ő inkább. Most melyik? Ő jobban nyomja? És hol szoktam, milyen csatornákon fent lenni? Debrecenen, gyerek, Debrecenen. Debrecenen vagy általában? És milyen nikkel? Hát, mi van? Hát általában Zsuzsa néven. Általában? Szóval Mindig. de mert nem alsógatja amúgy. A nick nem alsógatja, hogy váltogatni kell. Jó, akkor nem, akkor mindig. Akkor mindig azon a néven vagy. Nem mindig. Mondom mindig. A szénának a másik felén, majd operatőrünk előre megy, ha meglököm, és fölveszi az Ecstasy csapatnak a helyszínét. Ez itt a legundorítóbb, mert
Nem hajlandók a szemetüket csak a földre dobni, ott lent vegyed. Igen, ez itt az Ecstasy csapa. Na most szeretnélek titeket megkérdezni, de őszintén, nagyon őszintén, honnan tudtad meg a címemet? Az unokatesóm a Tamás mondta. Elloptad a kecskét? Elloptad a kecskét? Ellopta a kecskét, téged is kinyírlak. De kit? Minden! Itt vagyunk a nagy büdös kompóteremben, ahol semmit nem látni, pontosabban csak egy nagy projektort, amin épp az Amiga megy, startup nélkül. Most pötyög a srác valamit, de igazából nem, itt valami hiba történt. Hát nem tudom, most itt bútolgatott a gép, most hogy milyen kompon vagyunk, vagy ilyesmi, az fogalmam nincsen. Hát így körülnézve így elég sok ember van, meg sok, két nap alatt bebüdösödtek itt a dolgok, szóval elég olyan a szag mintázat is.